folyamatosan zajlanak itt nálunk az események, szinte minden hétre jut egy átadó. Úgy gondoltuk, hogy most összevonunk kettőt, hármat, egy nap mutatjuk be, és kérjük meg atyát, hogy áldja meg az újonnan felépült épületeinket, épületrészeinket. A Magyar Falu Program önkormányzati temetők infrastruktúrájának fejlesztése alprogram keretében 13.670.000 forintot biztosított a ravatalozó előtető szerkezetének a felépítésére. A pályázatot Biacsics Elvirával írtuk közösen, nyújtottuk be és dolgoztunk rajta. A tervvázlatot Kósa Zoltán ácsmester készítette el, és ezen tervek alapján Szalai Géza építészmérnök készítette el az építési terveket, amit aztán engedélyeztetni is kellett. A kivitelezést szintén Kósa Zoltán ácsmester végezte. Kérem, jöjjön ide mellém, hogy mindenki megismerje, hiszen... Jó napot, köszöntök mindenkit! Olyan gyönyörű... is vannak. Igen. Olyan gyönyörű munkát végzett, és itt büszke volt, mikor dicsérgettük a munkamenetek közben, mikor láttuk, hogy kialakult itt ez az építmény. Már a rajzok is szépek voltak, de a megvalósítás még aztán mutatósabb lett. A BAM BT beszerzési áron biztosította a faanyagokat, így aztán az önkormányzatnak csak 2 millió forintot kellett pluszban hozzáadni a már elnyelt pénzösszeghez. Ugye a pályázatoknál ez úgy zajlik, hogy amikor beadjuk, és mire megvalósul, eltelik egy év, felmennek az árak, tehát soha nem az a végösszeg, mint amire gondolunk. Szeretném megköszönni az Zán Miklós alpolgármester úrnak, ő ott volt végig a tervezés folyamatában is, az egyeztetésnél, Gézával, Kósa úrral egyeztették a terveket, illetve a kivitelezésnél is figyelemmel kísérte, mint ahogy Roncai Jánosné Juci is szemmel kísérte az eseményeket, hiszen közel volt az építkezéshez, és hozta az információkat. Köszönjük! Rendkívül szép, precíz, alapos munkáknak az eredményét látjuk itt. Nem is kell sokat beszélnem róla, hiszen a látvány magáért beszél. Sok embernek a közös munkája volt ez. Az alapokat Vérces Péter csinálta, ugye? Gyere ide, te is légy szíves! A bárdogos mester pedig stimmel József volt. Nem ér ide, pedig meghívtuk. Sok a munka, ugye tudjuk. És így készült el ez az épület, ebből az összegből. Az önkormányzat úgy gondolta, hogy a pályázaton túl több felújítási munkát is elvégeztet, így homlokzatfestésre került sor, a ravatalozó és a kápolna is le lett festve, illetve az ajtók, ablakok. Terc Roland jó voltából, légy szíves, te is lépj ide. Ma reggel fejezte be. Ugye? Milyen jók ezek a határidők. Az Óvár Kft. Megcsinálta a kerítést, ugye az a régi rossz kerítés el lett bontva, Stergelis Roland bontotta le, és német Norbert készítette a kerítéstől, sajnos ma vallagása van, nem tud itt lenni velünk. Roland kavicsot is hozott, tehát lekavicsozták az önkormányzat dolgozói a területet. Most már gyomírtás is megtörtént, reméljük hamarosan látszik is majd az eredménye. A Villant Kft. Felszerelt két kis hangfalat, itt látszik két kis hangszóra, az fixen ott marad, illetve mikrofon és hangosító felszerelés erősítő is van benn, amit használni tudunk majd a temetéseknél. Ugye látjuk, hogy most már nem mindig hozza magával a temetkezési állat a hangosítást.
Munkácsi Mihály ültette be a három virágládát. Kértük, hogy virágos növény is legyen, meg zöld is benne, nagyon szép lett. Úgyhogy egy ilyen közös munka eredménye az, amit most átveszünk, amit most átadunk Horváth Kimla lakosságának. Már csak a parkoló hiányzik, de arra is már elkészítették a terveket, és az engedélyeket is megkaptuk. Reméljük, hamarosan lesz ideje a kivitelezőnek megcsinálni, és akkor itt a temető mellett lehet majd parkolni. Szeretném megköszönni mindenkinek, aki részt vett ebben a munkában. Misit nem hívtam ide, gyere ide, a Villany Kft. Nevében van itt. Most megnézem, hogy a lámpát tették fel és a hangosítást. Szeretném megköszönni mindenkinek a munkáját, amivel hozzájárult ahhoz, hogy itt egy ilyen szép és rendezett építmény lehessen. Főleg a kivitelezőknek és a segítőinknek is. Most pedig az énekkar fog énekelni egy Horváth Mária dalt, így tudom, Horváth dalt, és azt követően megkérem atyát, hogy áldja meg ezt a tetőt. Te igazságos ítélettel úgy döntöttél,
hogy a földből alkotott halandó test a földbe térjen vissza, de irgalmas terveddel ezt a büntető határozatot a szeretet bizonságává változtattad. Te ugyanis a benned hívők atyának, Ábrahámnak a temetéséről az ígéret földjén gondoskodtál, és te magasztaltad fel Tóbiás buzgóságát a testvérek temetésével. Te azt akartad, hogy egyszülött fiadat új sírboltba temessék, ahonnan a halál legyőzőjeként támad fel, hogy megadja nekünk az eljövendő feltámadás reményét. Kérünk tehát, Urunk, hogy ez a felújított ravatalozó és új épület áldásod erejéből a nyugalom és a remény helye legyen Krisztus, ami Urunk által. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, míg éppen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésben, de szabadíts meg a gonosztól. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Teljes helyet tudtunk kialakítani itt, a végső búcsú helyszínének. Többet nem is tudok hozzáfűzni. Mit mondhatna ilyenkor az ember? Tényleg az öröm és az összefogásnak az ereje az, ami most átjár bennünket. Köszönöm szépen!
hogy elérkeztünk a mai átadó ünnepségünk második helyszínére, a tűzoltó szertárhoz. A tűzoltók régi álma teljesült most részben, mert ugye ők egy nagyobb szertárt álmodtak ide, amit meg is terveztettünk, de amikor beáraszták, az árak mentek föl, már 40 millió fölött voltunk, amikor úgy döntöttek, hogy jó lesz egyelőre egy garázs, és hogyha lesz rá lehetőség, már akkor bővítünk. Ugye ezt a területet a plébániával együtt vásárolta meg az önkormányzat, az egyházközségtől. Ugye mindenki tudja, egészen az óvodáig tartott a terület. Most már házak épülnek egy részén, és itt a Horvát klubbal egy vonalba leválasztottuk, és ez a tűzoltó szertár területe lesz. A Magyar Falu programban egyesületeknek is adtak lehetőséget arra, hogy pályázzanak, és Krankovics László tűzoltó egyesület elnöke Biacsics Elvirával közösen összefogva beadtak egy pályázatot, és elnyerték a maximális összeget, 6 millió forintot. És abból ezt a garázst tudták megvásárolni, illetve a térkövezést hozzá. Az önkormányzat pedig további 5,5 millió forintból a tereprendezést, a parkolók kialakítását és a kerítést készítette el, és így most már egy rendezett, szép területe van a tűzoltó egyesületnek. Ugye eddig a felszerelésüket 3-4 helyen tartották, ahova éppen be tudták tenni üres csarnokokba, most pedig itt majd egy helyen lehet minden, és lesz majd lehetőség arra is, hogy kicsit bővüljenek, vagy fejlesztenek, majd ahogy az idő mutatja, hogy mire van szükség. Itt. Polgármester asszony összefoglalta a lényeget, nagyon szépen köszönjük a kivitelezőknek. Sterger is Roland vállalta fel a generál kivitelezést, ő rendelte meg Lengyelországból a csarnokot, ők intézték ugye a föld felszín alatti részeket, a kerítést a Móvár Kerítés Kft. Németh Norbert kivitelezte. Nagyon sokat dolgoztak a legnagyobb térben, december 22-én lett felszerelve, kis hó is volt itt a környéken, a lengyel kamion reggel 6 órára jött, 3 óra már is mentek. Két emberi úgy összerakta pikpak. Nagyon szépen megcsinálták. Biasis Elvirának szeretnénk megköszönni a nagy segítséget. Kérem, fáradjunk egy kis virággal, hadd köszönjük meg. Sokat dolgozott, sokat segített és sokat számított. Mert ugye egy pályázat az nem annyival, annyiból áll, hogy megírjuk, beadjuk, elnyerjük, utána jön vele a papírmunka, ami rengeteg, az elszámolás, hiánypontlás, ez nem jó, azt cseréljük, határidők, de azért meg szoktuk oldani. Én nagyon örülök, hogy átadhatjuk végre a tűzoltóknak ezt a csarnokot is. És megkérem atyát, hogy adjon áldást erre az épületre. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében. Amen. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Könyörögjünk. Istenünk, Szent Flórián közben járására áld meg ezt az új épületet és tűzoltóinkat, és adj erőt nekik az életek, a vagyontárgyak és a természet megmentésére. Add, hogy a leggyengébb kiáltást is meghallják, gyorsan és hatékonyan oltsák el a lángokat, és szolgálatukkal testvéreinknek őrzői legyenek Krisztus, ami Urunk által. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőnknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. És most még, hogy a Magyar Falu programot még egy kicsit fokozzuk,
Mai nap volt a terület átadása, munkaterület visszavétele a Matemersics és Hunyadi utca kereszteződésnek, amit szintén egy ilyen pályázatból sikerült megoldani. Oda nem megyünk. 21-es pályázat, tavaly tervezték felújítani azt a kereszteződést, ami nagyon tönkrement, és amikor elkezdték a munkát, akkor jelezte a kivitelező, hogy meg kell erősíteni az alját is az útnak, és a 4 milliós pályázathoz az önkormányzat még 6 milliót hozzátett, és így egy jó kereszteződés jött létre. Reméljük, hogy sokáig bírja majd az autóforgalmat. Úgyhogy a mai Magyar Falu programos körünk itt ér véget, és szeretnék mindenkit meghívni egy kis beszélgetésre ide az asztal mellé, stílusosan a tűzoltó autó mellé. Egy kis szendvicsre, egy kis süteménnyel is készültünk. Köszönöm, hogy itt voltak velünk, és együtt ünnepelhettünk. Köszönjük szépen! A bősiek varták, ugye a 130 éves zászló tökéletes mása, 16-ban a bősi tűzoltó nők varták meg. Jem jészám szeroni, hervati zászló mi majamán. Iadok jen budem živi, ostatjuk jem ja na cihervat. On dekadem je zipka bila, on dekadem je matrotila. Thank you.
Túl vagyunk ezen a mai szép ünnepen, ahol Flórián, a tűzoltók védőszentjére emlékezünk, és a szervezés alapján azt gondolom, hogy nagyon sokan segítettek. A tűzoltók is szép számmal jelen voltak. Így van, a Flórián kápolna baráti kör volt a felszervező, Németh Ferenccel és a csapatával, de besegített Bán Miklós, ő adta a dobogót, amin volt a oltár, az önkormányzat biztosította, felállították a sátrat, amire szükség is volt, mert már harmadszor indul az eső a mise kezdete óta, illetve a hívek és a támogatóink sütöttek süteményeket, és a gapé el is fogyasztották szerencsésen, nagyon ízlett mindenkinek, úgyhogy nagyon sok ember munkája volt ebbe, de nagyon szép misét láthatott, aki itt volt, szépen meg lett ünnepelve Szent Florián ünnepe, a kápolna is még mindig jól néz ki a felújítás után, úgyhogy egy sikeres napnak tudunk így örülni. Ez az eső hagyomány. Jövőre már szerintem megrendeljük, mert emlékszem, tavaly a mise elejétől a végig esett. Most legalább olyan volt, hogy a mise közepe körül azért kisütött a nap. Igen. Furcsa is volt egy kicsit. Egy kicsit a köznapi életre térjünk rá. Tegnap volt egy átadótok. A telephelyeteken készült egy mobil garázs, és ezt egy pályázati támogatásból sikerült megvalósítani, illetve némi önrészt kellett hozzátenni. Így van, a Magyar Falu programban a civil szervezetek támogatására írtak ki pályázatot az elmúlt 3 évben. 3-szor pályáztunk, ebből egyszer tudtunk nyerni 6 millió forintot. Ebből a 6 millió forintból sikerült megrendelni egy könnyű szerkezetes garást, tárolóhelységet, ami 8x8 méter alapterületű, így az összes jelenleg 3 telephelyen levő berendezésünket egy helyre össze tudjuk gyűjteni. Végre a Horvát Klub mögötti terület teljes egészében 30x30 méteres terület körülbelül az önkormányzat tulajdonában van, a mi használatunkban. Ez körbe van már kerítve, egy kapuval van ellátva, végre egy zárható helyen, egy helyen van minden. Nem vagyunk másoknak a jó indulatára rászorulva, nagyon korrektül segítettek a vállalkozók, akik megvásárolták a régi keltetőt, Horváth Kimlén, illetve a Magyar Kimlei TSZ melletti garázssort, ezen a 2 telephelyen voltak még berendezéseink. Most végre egy helyre össze tudjuk gyűjteni az összes muzeális értékű kocsifecskendőt, utánfutót, régi szivattyúinkat, és végre egy helyen van minden, nem függünk senkitől. Amíg az önkormányzat támogat minket ezzel a lehetőséggel, addig a egyesület végre egy helyen tud lenni. Ezen a területen már ki tudunk alakítani gyakorló területet a gyerekeknek, itt tudunk rendezvényeket csinálni a gyerekeknek szintén, ha jönnek látogatni, óvodások, iskolások, végre egy helyen van minden, végre egy méltó környezet alakult ki a tűzoltóknak is, hogy le tudunk ülni, tudunk gyakorolni most már fedett helyen. Ezen a héten már gyakoroltunk a gyerekekkel a jövő heti versenyre, esős időben a új csarnokban nagyon szépen tudtak szerelni. Fedett helyen voltunk. Nagyon, nagyon hiányzott már ez nekünk, ez a terület, így most már tényleg tudunk fejlődni, a gyerekekkel foglalkozni. Nem kell attól tartani, hogy valakinek éppen szüksége van arra a telephelyre, ami a felszerelésünk van, és akkor onnan hirtelen ki kell pakolni, mert nem tudtuk volna eddig hová rakni. Az egyesületen belül van egy mag, néhány fő, ugye, aki azért sokszor látható, több helyen jelen van. A fiatalokat hogy tudjátok megszólítani, illetve jönnek-e hozzátok újak? Sajnos nem olyan számba, hogy szeretnénk. Fiatalok nagyon eljárnak ugye a faluból tanulni, Győrbe, Mosonmagyaróvárra. A 5-esek, 6-asokkal gyakorlunk most. Nagyon-nagyon örültem neki és meglepődtem, hogy viszonylag nagy számba meg tudtak jelenni a csapatnak a tagjai. Alig-alig volt úgy, hogy egy-egy gyermek nem tudott eljönni, mert még nincs annyi feladata, de már a 7-esek, 8-asoknál lehetetlen szinte összehozni, hogy egyszerre ott legyen 7 gyerek. Mert mindenkinek annyi elfoglaltsága van a faluba, Mosonmagyaróváron, Győrben, hogy szinte lehetetlen összefogni őket. Már az óvodáskorból el kell kezdeni ezt a nevelést, már 2 éve voltunk az óvodába is, a nyár elejei szülői napra betanítottuk a gyerekeket egy szerelésre, nagy sikere volt, utána a tűzoltógépjárművel ismerkedhettek, ezt kell folytatnunk, ezt fogjuk már folytatni, most már ott van az óvoda mellett a telephely, így már jóval könnyebb lesz, és minél fiatalabban kell megfogni a gyermekeket, mert nem tudunk annyi elfoglaltságot biztosítani, mint egy foci, aki minden héten tud edzeni, ugye. A tűzoltó versenyszerelés nem olyan látványos, meg sok utazással jár, mint egy foci egyesületi tagság, de nagyon hiányoznak a fiatalok. Hát most már többen 50 fölött vagyunk, csináljuk, amíg bírjuk idővel, meg erővel,
de nagyon nehéz, amikor Ausztriába dolgoznak, meg 24 órás műszakban vannak jó néhányan, Győrből kell hazarohanni, amikor gyakorolni kell a gyerekekkel. Hát ez a május, ez nagyon sűrű. Ugyanígy a szeptemberben akkor a gyakorlataink vannak, de a május nagyon sűrű, amikor a versenyekre fel kell készíteni a gyerekeket. Ez két nagyon sűrű hét, jövő hét pénteken lesz a verseny, remélem jól fog sikerülni, lesz egy jó sikerélmény a gyerekeknek, szombaton pedig a felnőttekkel megyünk mi versenyezni. Várbalogon lesz a gyerekverseny, Hegyeshalomba a felnőtt verseny. A környező települések tűzoltó egyesületeivel milyen kapcsolatban vagytok? Baráti, jó kapcsolatban vagyunk velük, amikor kérnek segítséget, vagy mi kérünk tőlük, és amit tudnak, megadnak nekünk, folyamatosan adjuk kölcsön a habpartihoz például a habfelszerelésünket a darnaiaknak, bősiekkel tartjuk a kapcsolatot, ugye én vagyok a Mosonmagyaróvári járás tűzoltó egyesületeinek a szövetségben, Győr-Moson-Sopron megyei szövetségben a képviselője, tehát hozzám jönnek minden problémával, amit esetleg a tűzoltó szövetség tud segíteni, én ezt tolmácsolom, mi szervezzük a versenyeket, benne vagyunk a versenyszervezésbe is, nem annyira, mint egy szövetségtől elvárható lenne, de elég speciális helyzet van. Ugye minden járásban másképp szervezik egy kicsit, a Mosonmagyaróváriban másképp szervezik, mint a Győribe. Ott egy nap vannak a gyerekek, felnőttek nálunk, külön vannak a gyerekek, külön a felnőttek. Szerencsére, mert annyi csapat volt, de ott van olyan nap, amikor egyszerre 60-80 csapat ott van. Így azért egészen másképp szerelnek ők. Más egy kicsit mindegyik járás, de próbálunk összetartani. Évvégi újévköszöntőt, évzárót szoktok mindig így körbe, megy a egyesületek között ez a rendezvény, akkor összegyűlnek a tűzoltók egy évzárásra, éves versenyen összegyűlünk, illetve a vizes gyakorlatokon. Akkor mindig megvan az a 4-5 egyesület, aki egy helyre szokott menni, és akkor ott együtt van így gyakorlaton. Azt gondolom, hogy annak ellenére, hogy nem látványos a tevékenységetek, mert hát igazából csak akkor látunk benneteket, hogyha ne adj Isten, valami probléma van. A háttérben azért nagyon tartalmas munkát végeztek. Hát Bacsirta utcában volt ugye 2 hónapja az a melléképületűz, az nagyon látványos volt. Amikor a főútra szakad le egy-egy fa, és akkor ott megjelenünk és eltakarítjuk, az is látványos, de amikor egy pinceszivatás van, mert hirtelen villámárvíz elárasztja a pincét a víz, vagy ki kell vágni fát, akkor ugye az nem annyira látványos, mert félre vagyunk a falu szélén, vagy benne egy ház aljába. Ők tudják, hogy ott vagyunk, meg még a utcában 1-2 ember, de amúgy meg nem. Változó, hogy mennyi bevetésünk van egy évben, 4-5 is volt, egy nagyon, a vírusos években szerencsére nagyon kevés bevetésünk volt, kevesebb volt a közlekedési baleset, a tűzeset meg minimális volt, de előtte, meg most már idén is nagyon sokat vonultunk a régebbiekhez képest, úgyhogy láthatják a gépjárművet, most a versenyidőszakban többet vagyunk kint a pályán, ott is látják, hogy gyakorlunk. Az a jó, amikor a tűzoltót nem villogóval látják, mert akkor csak segíteni próbál. Ugye rendezvényeken ott vagyunk, a május 1-én is segítettünk reggel a összepakolásba a főzőcsapatoknak, májfát felállítottuk, délután voltunk kint a gépjárművel, ott a gyerekek megismerkedhettek a gépjárművel, spriccelhettek, óvodába, iskolába járunk, amikor egy-egy rendezvény van, Facebook oldalunkat az folyamatosan frissítjük, ott lehet követni az eseményeket. Hát szerencsére úgy érzezzük, hogy a falu elismeri a munkánkat, mert látják, hogy elvégezzük a munkát, polgármester azt mondja, hogy számíthat ránk, ha valami van, akkor szól nekünk, ha tudunk, akkor megyünk mindenképpen, és látszik a munka, amit belerakunk, mert ezt csak így lehet csinálni, hogy éjjel 2-kor riasztásban megyünk, ha otthon vagyunk, megyünk. Amikor Győrben vagyunk, akkor nem tudunk sajnos, vagy dolgozunk, vagy nyaralunk, de amikor itthon vagyunk, akkor sokszor odaérünk elő, mint a hivatásosok a eseményhez. Szóval annak ellenére, hogy önkéntesek vagytok, azért ez az állandó készenlét, azt gondolom, pszichikailag is megterhel benneteket. Ez hogy lehet túlélni? Hát minden túl lehet élni, ugye az ember az alkalmazkodik. Én azt szoktam mondani, ugye a nagy Fereó mondta, 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. Hát a tűzoltónak, aki komolyan veszi, annak 8 óra munka, 16 óra készenlét. Készenlét, mert hajnal 2-kor jön a hívás, mi 2:30-kor már ott vagyunk. 2-kor, 2:30-kor már ott vagyunk a szertárban, és megyünk. Télen, nyáron, amikor 40 centis hó volt 2013-ban, akkor is mentünk Novákra, mert ott is volt gond. Úgyhogy ezt meg kell oldani. Család az sokat segít, a feleségeink, barátnőink, barátnői a fiataloknak, ő támogatásuk nélkül nem lehetne ezt csinálni. Most is itt voltak, segítettek, sütöttek, a többiek is, akik nem tudtak eljönni, úgyhogy egy komoly családi háttér nélkül ezt nem lehetne csinálni.
de szerencsére megvan a támogatás, és látják, hogy az nem kocsmába járunk, hanem munkát végzünk, másoknak segítünk, és ők is átérzik azt, hogy fontos ez a munka. Mert sajnos nagyon kevesen vagyunk, nem segítenek annyira, az emberek már nagyon tisztelt a kivételnek, nagyon bezárkóztak, főleg a vírus után is, ugye. Nehéz úgy megszólítani őket, hogy jöjjenek-e segíteni. Most is láttuk, hogy május 1-én milyen nem volt olyan felhozatal, mint még a vírus előtti időszakban, amikor már 8 órakor teli volt a pálya, ugye. Foci csapat is jóval kevesebb volt sajnos. Nehéz ilyenkor akármit is csinálni. Amikor kell, ott vagyunk, de utána mindenki szétszéled gyorsan, ugye. A bulira mindenki eljön, a pakolásra már jóval kevesebben vannak. Ez így szokott lenni. Köszönöm a beszélgetést, és kívánok nektek és az egyesületeknek is minden jót, és kívánom, hogy inkább ilyen ünnepi alkalmakkor vagy versenyekkel találkozzunk, mint mondjuk bevetéseken. Bevetés után. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük.